Műsorvezető Farkas Erika. A leány vásári portéka, és most kevesebbet ér, mint azelőtt. Ha a csikó karóba ugrik, annak is leszalad az ára. De a lány nem oka semminek. A csikó se oka. Mégis benne van a hiba. Hiába. Örülj, hogy viszi. Nagy Adorján színész, rendezőt, beszédtanárt, Leányfalu egyik volt híres lakóját idéztük fel egy 1950-es felvételről. Jó napot kívánok, kedves hallgatóink! Leányfalun vagyunk, egy gyönyörű szép utcácskával, és olyan jó dolgunk van, hogy egy ilyen üvegverandáról nézhetünk ki az utcára, és mindenki tudja, hogy nincs kellemesebb dolog a világon, mint bámulni egy ablakon keresztül az esőre, megnyugtató, boldogító. És a mai témánk is boldogító, ugyanis irodalomról fogunk beszélgetni. Irodalomról, színművészetről, Leányfaluról, a leányfalui pezsgő kulturális élet múltjáról 1840-60-tól körülbelül napjainkig. Nagy András író az első házigazdám. Képzelj el, én olvastam Nagy Adorján könyvet. Egy ilyen vastag, szürke kötetet olvastam, Nagy Adorján beszéd és művészet. Színpad és beszéd. Na, azt a könyvet olvastam. Milyen emlékeket őriz róla? Nagy Adorjánról nagyon halvány emlékeim lehetnének, hogyha 2 hónapos koromban még emlékeztem volna arra, hogy ki is a nagyapám. Ő 1956-ban meghalt, én abban az évben születtem. Azt tudom, családi legendárium, hogy a 2 hónapos babának hozott egy doboz zserbópiskótát. Ami nagyon izgalmas, hogy a könyvtár, illetve a hagyatéka az hozzám került. Ebből rekonstruálom azt a családtörténetet, nem ismertem mindig pontosan, de azt tudom, hogy Nagy Adorján nagyon jelentős színészpedagógus is és színész volt. Nem utolsóban éppen azért, mert az a generáció, aki az én fölnövekedésem idején meghatározó volt, Mensáros László, Gábor Miklós, Tomanek Nádor és a többiek, azok tőle tanultak szép magyar beszédet, Dóri bácsitól, rendkívül nagy hatású pedagógusként, tényleg nemzedékeket nevelt. És segített is. Gobbi Hilda egy 1979-es felvételen beszélt erről. Tanáraimat, akit említsek, Nagy Adorjánt, akkor mondom, szegény voltam, Nagy Adorján rendkívül bízott bennem, és egy furcsa maraságot csinált. Szerdára felrendelt, hogy majd azt a fiam hozta el azt a könyvet, mert ott fölmentem, és mondta, hogy fél 2, mit tudom hány órára. Fölmentem, azt mondja, na éppen eszünk, ülj le. No, ez a éppen eszünk, ülj le, ez magyarul 2 évig ingyen ebéd volt, de úgy, hogy ne vegyem észre. És még valamit mondok, ő volt az a tanárom, aki végzős koromban kértem egy képet, mert ilyen gyűjtő természetű pasas vagyok, és ráírt erre az ő saját képére egy mondatot, amit én meg kell mondanom, hogy a mai napig is. Hát, nagyon szeretném követni, és nagyon hiszek ebben a mondatban. Erre ez van ráírva. Hilda, fölkiáltójel, nem pofázni, dolgozni. Emlékszem, az életem első színházi előadása egy Szent Ivánéi álom volt, nagymamám vitt el, és akkor onnan kezdődött mindaz, amit én Nagy Adorjánról tudtam. Tovább vitte, amit a nagypapa elkezdett, tehát nem riadt el a színháztól, mint olyan sokan, akik közelről látják. Mit csinál? Hát én igazából íróként, drámaíróként kezdtem, még a tavalyi évben is egy darabomat éppen a Pécsi Színházi találkozóra beválogatták. Egy könyvem jelenik meg a közeljövőben éppen arról, hogy 1956 után mi történt és mi nem történt a világpolitikában, elsősorban az ENSZ-ben, és a Színház Történelmi Múzeum és Intézet vezetője voltam. Jelenleg a Pannon Egyetemnek vagyok a habilitált docense, Veszprémben színháztudományt tanítok, Kőszegen nemzetközi tanulmányokat, de igazából azt szeretném, hogy itt üljek az íróasztalomnál, és megint szépeket írjak, ha tudok. Csodálattal hallgatom, artikulál. Tehát a mostani Motyogjunk együtt divatosan című film és színházi kultúrában úgy kettőnk beszéd engem kifejezetten megnyugtat. Nagyon köszönöm, ez véletlen, mert apám azzal lázadt nagyapám ellen, hogy ő ilyen volt hajlandó rendesen, és ő egyébként nagyon ismert közgazdászként dolgozott, de ő úgy döntött, hogy neki olyan gyorsan jönnek a gondolatai, hogy nem tudja azt olyan szépen megfogalmazni és megformálni, hogy ezt nagyapám szerette volna. Én is most kicsit úgy érzem, hogy a hadarásnak és az artikulációnak valamilyen pályáján mozgok. Ami még nagyon érdekes, azt hiszem, hogy
hogy Nagy Adorján esetében, hogy ő például Csató Kálmán, aki ugyancsak ebben a faluban élt hosszú időn keresztül, és még számos nemzeti színházbeli színész, hogy ő számára rendkívül fontos volt ez a fajta ismerettségek, barátok, együtt tervezik a következő bemutatót, próbálnak, és így tovább. Tehát itt ezek alatt a hársfák alatt, mert most már csak egy van, itt egy fűszfa volt, egy olajfa még a gyerekkoromban, itt ültek ezeken a kerti bútorokon, és itt formálódtak aztán a következő előadások, ugye színészpedagógus volt, színész volt, később a Nemzeti Színháznak rendezője, ideig főrendezője lett, ugye a nyilas hatalomátvétel után őt elbocsátották, és itt vészelt át a háborút. Rendkívül érdekesek azok a levelei, amelyeket innen Leányfaluról ír különféle színész kollégáinak arról, hogy mi is történik. Beszéljünk a voltaképpen itt célunkról, a jövetelünk céljáról, Leányfalu és a művészek. Nagypapa mikor költözött Leányfalura? 1928-ban építették ezt a házat, megvan még a Nagy Pince, ez egy présház volt. Nagymamám Szabados Piroska ugyancsak jelentős színésznőnek a testvére, egy viszonylag jómódú ügyvéd volt az, aki megvásárolta a présházat, mögötte egy holdnyi szőlővel, amit ugye a filoxéra kipusztított, és ami miatt ugye a Pócs megyeri gazdák eladták ezeket a kerteket a helyi értelmiségnek és színészeknek. Gyulai Pál, akinek itt volt a háza nem messze, az egy karizmatikusan fontos személyiség volt, és ugye hát kritikusként kis dühös öreg úr, ahogy Ady Endre fogalmazott róla, egy meghatározóan fontos figura volt mindannyiuk számára, tehát ez a közelség, az egyutcányi közelség azért az nagyon jelentős volt. Aztán megromlott a házasság, külön költöztek a nagyszüleim, és attól kezdődően nagymamám Szabados Piroska volt az, aki stabil leányfalusi volt, és ő folyamatosan, tehát az én gyerekkoromban is itt járt, nagy társasági élet volt, nagy römicsaták, nagy Duna átúszások, leúszások, és hát nagyon nagy beszélgetések, amelyek nyilvánvalóan rám is hathattak, úgyhogy elindítottak a színház felé, vagy színház felé is. Leányfalun érzik ennek a hagyománya, hogy itt tulajdonképpen 100-200 kifejezetten híres és érdekes ember lakott bizonyos időkben? Szerencsére igen. Részben annak köszönhető, hogy nagyon komoly helytörténeti munka folyik. Szinna Ferencné volt az, aki ezt nagyon intenzíven elkezdte. Bedős Szilvia az, aki ennek a mostani klasszikusa, és hát én magam is az Adorján András polgármester úr által összeállított listából frissítem fel újra és újra az emlékezetemet, hogy kik is éltek itt. És azt hiszem, hogy ez olyan szempontból érződik, hogyha az ember picit utána kapar, vagy utána gondol. Én magam a Színháztörténeti Múzeumban dolgoztam több éven keresztül, és döbbenetes volt látni, hogy csak véletlenül utána nézek, hogy meg a híres Tóth József színész, vagy Simonyi Mária, ugye Móricz Zsigmond felesége, az én nagyapámnak az osztálytársa a színművészetén, vagy Somogyi Erzsi, aki sikerre vitt több Móricz Zsigmond darabot, és hosszal Hettyei Aranka, Helvei Laura, tehát ma már ezek kevéssé ismert nevek, de abban a korszakban ezek elképesztően nagy sztárok voltak, és a sztárcsináló média, a színházi élet ebben az időben rendszeresen tudósításokat adott Leányfaluról. Kimondottan azt lehetett érzékelni, hogy egyszerre egy pezsgő szellemi élet és egy pezsgő művészi élet is folyik. Most ez nagyon megváltozott a háború nyomán és után, nem utolsóban az államosítások miatt. Ez nagyon nagy szerencse, hogy nekünk megmaradt ez a ház. Nagymamám bejelentett ide minden családtagot, akit lehetett, és ők ugye baloldaliak is voltak már a háború előtt és alatt, és az ő Németh Antallal vagy Kiss Ferenccel, a Nyilas Színészkamara elnökével való szembefordulása is nyilván predestinált arra, hogy később hát egy elég borzalmas kultúrpolitikának azért a munkatársa legyen, tehát megmaradt a ház, és megmaradt az a szellemi pezsgés egy részben, ami megmaradhatott. Ugye itt nem csak színészek és művészek voltak, hanem gazdag emberek is, azoktól elvették többnyire a házakat, de nagyon sok esetben nagyon érdekes módon ezt újraosztották, néha is akkor olyanok kapták, akik művészként is érdekesek voltak, vagy beköltöztek, mint például Karinti Cini, aki egy legendás figuraként lábtengózott, fejelt, kajakozott, Zsiga nevű Daxliával együtt a Dunán, akinek Lukács halála után felállítottak a Lukács tanszéket. Nem tudom, hogy nem idejét múlt-e egy ilyen kulturális véleményformáló pezsgés. Vagy ha egyszerűbben kérdezem, vágyna-e arra, András, hogy itt megint legyen 100-200 ember, akik valamilyen módon egyébként is mindig magával vannak, és még egy kicsit találkozhatnak szabadidejükben is. Nagyon megváltozott az a dinamika, hogy most olyan könnyű bejárni a városba. Ugye akkor jött a hajó, ment a hajó, a hívet állítólag azért állították meg Szentelén, hogy ne özönöljék el az egyszerű emberek a falut, és akkor csak azok jöhessenek ide, akik igazán megtehetik. Akkor volt egy ilyen elszigeteltsége, most már nincs. Most már nagyon sokan járunk be dolgozni,
dolgozni Budapestre, tehát nem az van, hogyha ide kiköltözünk, akkor folyamatosan együtt vagyunk, hanem mindenki éli az életét. Ugyanakkor az biztos, hogy amikor az ember idejön és itt ebben a kertben beszélget valakivel, vagy sétál, vagy lemegy a római őrtoronyhoz. Én mindig azt gondoltam magam, hogy Marcus Aurelius valahol erre csatázott. Nem biztos, hogy ez hiteles. Tehát, hogy van itt egy olyan fajta szellem, ami miatt érdemes itt élni, és ha ez nem is olyan jellegű csoportos, mint amikor itt 100-an, 200-an voltak, és elég volt végig sétálni a Szent Imre Herceg útján, hogy az ember a Félnemzeti Színházzal összefusson, de azért az megvan, hogy egy izgalmas jó beszélgetés, vagy egy jó találkozás, vagy egy jó összejövetel, az még visszaad valamennyit a régi időből. Polgármester úr mellé kerültem, az Adorján névnél maradunk, csak vezetéknévre cseréljük, ugye? Adorján András. Így van. Mi ez a kulturális ösvény, tanösvény, sétaút Leányfalun? Leányfalu népesség az elmúlt 30 évben a 3-szorosára nőtt, és nagyon sokan telepednek be, és igazából nem tudják, hogy hova jönnek. Azt látják, hogy szép terület, fák, bokorok, erdő, Duna, de hogy valójában mi is a kultúrtörténeti érdekessége, erről nem sokat tudnak. Hát visszamenőleg akarnak identitást építeni. Pontosan ez a cél. Azt gondoljuk, hogy egy ilyen település, amelynek ilyen gazdag múltja van, ez egyfajta összekötő kapocs lehet esetlegesen a jelenben is, és ezt próbáljuk építeni, hogy ha ez valamennyire összefogja ezt a nagyon sokféle embert, aki betelepedik ide folyamatosan. Mi a módszer? Hogy csinálják? Nem tudjuk, hogy mi a jó módszer, mi úgy csináljuk, hogy amit csak tudunk értékként felmutatni, ezt megmutattatjuk a közönségnek. Nagyon sok színes előadás van a faluházban, a könyvtárban, a Helytörténeti Múzeumban, és mindenhol próbálunk arra törekedni, hogy minél több érdekességet mutassunk be. És ennek egy része maga a tanösvény is, hogy aki idejön, az ne csak a strandra menjen, ami nagyon jó kis termálfürdő, hanem mondjuk tegyen egy 4 kilométeres sétát a faluba, miközben 15 helyszínen nagyon érdekes információkkal gazdagodhat, amelynek egy része magán a tablókon található, egy része pedig az interneten, amely egy ilyen QR kóddal oda vezet, és akkor így bővebb információkat is lehet találni az egyes épületekről, a templomokról, helyszínekről, a fürdőéletről. Köszönöm szépen, akkor megyek tovább Bedő Szilviához, aki a kitalálója ennek a kulturális tanösvénynek, vagy a gyakorlatpontszámait tette hozzá? Meg kell jegyeznem, hogy együtt találtuk ki polgármester úrral, akkor ő még nem volt polgármester. Ezek a házak, villák, egykori présházakból kialakított villák magántulajdonban vannak. Konkrétan nem tudunk semmit úgy mutatni, hogy gyere be, nézd meg, ez a kiállítás, illetve ez a ház. XY-é volt, Karintié volt, Gyulaié volt, Nagy Adorjáné volt. Ez egy csodálatos kivétel, hogy itt lehetünk. A Móricz házat nem tudjuk ugye megnézni, már 79 óta elvitték a tárgyi berendezést, a család eladta a Petőfi Irodalmi Múzeumnak. Tehát gyakorlatilag valóban szép helyen lakunk, de nincsenek nyitott úgy értékeink, ahova bejöhet a járókelő. Meg kell említenünk, hogy elsősorban a fővárosi művészek, színészek, annak idején ugye Szendrei Ignász, Gyulai Pál voltak az első betelepülők között, és hát az ő köreikből jöttek aztán Budapestről ide. Értem, tehát egy sajátos helyzetben kellett érdekessé tenni egy kulturális sétát, aminek a jó megoldása részint az internet, részint az utcán elhelyezett táblák voltak. Igen, még egy formáját találtunk ezeknek az ismertető programoknak, a helytörténeti séták. És ennek is azt hiszem 10 éves múltja lehet, hogy elindítottuk a helytörténeti sétákat. Az első sétánkon olyan sokan voltak, hogy egyszerűen nem tudtuk ki a hagyományos módszerekkel, mikrofon meg minden nélkül, gondoltuk leszünk vagy 25-en, 30-an, hát szerintem voltunk vagy 70-en, úgyhogy tulajdonképpen ezt az idei évet kivéve, amikor adott helyzet folytán ezt nem lehetett megvalósítani, minden évben kiválasztottunk egy területet, és jöttek nagyon sokan. Általában csemegéket próbáltunk prezentálni, felolvastak színészekről különleges szerepeket, íróktól különleges megnyilatkozásokat, főként és elsősorban Leányfaluval kapcsolatban, az itteni nyaralós élettel kapcsolatos jópofa történeteket. A gyulai Szendrei villába jöttünk meg, velem van Szilvia, velem jött a polgármester úr, és a dédunoka, az én beszélgető társam, aki itt mindent szeretne nekünk megmutatni, Szágyi Marian. Itt írják megrendelő Szendrei Ignász, ugye a gyulai apósa, mert Gyulai önmagában ez nem volt egy gazdag ember, úgy így mondjam. Azt mondja, 1860-ban
Hát akkor a ház... 160 éves. Maria mindent megtesz azért, hogy ez a ház, ez a csodaszép környezet úgy maradjon meg, amilyen gyerekkorában, amilyenre emlékszik. De menjünk akkor oda-vissza, hogy Szendrei Ignác a 60-as évek környékén vásárolt itt nagy birtokot, több holdat, olyan 60-80 holdat itt végig föl a hegyoldalba. Gyulai Pál 1858-ban vette feleségül Szendrei Ignác lányát, Máriát. Igen, és itt tegyünk egy nagy hangsúlyt, hogy ne legyen értelemzavaró, nem Szendrei Júliáról van szó. Tehát mikor mindenki olvassa, hogy veje, igen, másik lánya is volt Szendreinek. És volt a Szendrei Mária, akit egyébként a Júlia anyácskámnak hívott. Gondoljuk azt, hogy miután a 60-as években lett meg itt ez a birtok, 1860-as években, esetleg elméletileg Júlia is járhatott itt, mert ugye Szendrei Mária 1866-ban sajnos meghalt, 68-ban pedig Júlia halt meg. Már ebben az időben itt Szendrei Ignác elkezdte itt ezen a területen is a ház tervezését. Úgy mondják, hogy egy társaságban találkozott Ibl Miklóssal. Hát Szendrei Ignác ugye egy nagyon tehetséges jószágigazgatója volt a Festetics családnak, majd a Károlyi családnak Endrődön, és komoly anyagi alapokat teremtett, és itt megépítette, úgy tudjuk, hogy 72-ben készült el ez az Ibl Miklós által tervezett gyönyörűséges szép villa, amit tulajdonképpen ő Gyulai Pál részére építetett, mert ő ott lakott a kicsi házban, az após már, mint Szendrei Ignác, és Gyulai Pál költözött ide. Nagyon-nagyon szép kilátás, nagyon-nagyon szép veranda. Ott beázás van sajnos, és azért nincs rend. Nem fogjuk mi azt nézni. Na ez a régi kép bizonyítja, hogy ez a hagyományos tornácos, és erre volt le az országútra természetesen a kocsi bejárat. Az csak a hátsó bejárat volt. Marian, hogy sikerült a házat megőrizni? Ugye kommunizmus, szocializmus... Az úgy sikerült, hogy anyám itt Kínjába, az mikor volt, 52-ben kitalálta ezt a dolgot, hogy a akadémiának fölajánlja üdülőnek ezt a részleget. Zseniális. Jó, zseniális tény az, hogy mi majdnem, hogy utána pincébe, vagy akkor szuterennek nevező primitívkor, ahol víz se volt, ott voltunk nyáron, de meg a emeleten, ami szintén szinte padlás volt, és úgy kellett a vizet fölhordani, de gyerek rétére az embernek direkt örültünk, azt sose felejtem el, hogy a Dunáról hazajövet, akkor legalább nem kellett a cipőt leváltani, mert a szőnyegre nem lehetett volna rálépni. Mert a kútba, ami most is megvan, megvolt, hogyha mosdani akarunk, mennyit kell tekerni naponta az embernek, ugye? De ezt mi nem fogtuk föl ennyire kellemetlen részt. Kaland. Ami tény, hogy ebből összesen egy papíron maradt. Hivatkozással, felajánlására köszönettel veszem tudomásul, hogy Leányfalui házának 3 szobás részlegét Fogarasi Béla akadémikus rendelkezésére bocsátja nyári üdülés céljából. Hány évig tartott, Marian? Hát összesen talán 3 évig, de kutyát nem bírták például, és a kutyánkat azt el kellett szállítani, valakinek elajándékoztuk. Szendrei Júlia neve ismert, Szendrei Ignác neve ismert, szerepelnek a tankönyvekben. Ki volt Gyulai Pál? Mert ő már csak lábjegyzett, ha és egyáltalán a tankönyvekben. Azért azt mondják, hogy az egyetemen még mindig az irodalom szakosok részére tananyag. Irodalmár kritikus, nagyon kemény ollójú kritikus volt, de amiről kevesebbet szólunk, ő szerette a színészetet is.
Rendkívül tanult, művelt ember volt, építette magát, nyelveket tanult, németet, franciát fordított, Goethét. Azt lehet mondani, hogy egy világlátott ember volt, meg rengeteget olvasott, tehát abszolút klasszikus műveltségű ember volt, de színiiskolának tanára volt, a Nemzeti Színháznak pedig drámai bírálója. Őrült sokat dolgozott, elképesztő, hogy mi mindent tudott összehozni, még a család, a 3 gyerek mellett, és az akadémia is titkárává választotta. Talán a szőnyeggel tudjuk őt jó megvilágításba helyezni, hogy akkoriban még milyen tekintélyt vagy rangot lehetett kivívni. Mikori a szőnyeg? 1826-ban született, már nagy nehezen kiszámolom, hogy 80 éves születésnapján, hogy ez akkor mikor készült ez a szőnyeg? 1906. 114 éve. Először is német katonák voltak itt, ugye 44 elején, utána oroszok voltak, de hát olyannyira voltak, hogy szerencsére anyám összegöngyölítette a szőnyeget 44-be, tehát az ostromra mi bevonultunk Pestre, akkor csak maradtak az oroszok a lovaikkal együtt, de nem tudom, a lovakat tulajdonképpen még kellett a lakásba bevinni, de hát a könyvek nagy része is tönkrement és elrongálódott, mert amikor a háború végén 45-ben kijött anyám, akkor a könyvek lókakával keverve, és egy csomó teljesen használhatatlan állapotban volt. Mondom, a szőnyeget a hála Istennek összegöngyölte, és ezért maradt meg. Marian tehát mondta a politikai vonatkozásokat és a túlélést, de mitől híres ez a szőnyeg? Hát elsősorban attól, hogy ugye Gyulai Pál valójában annak ellenére, hogy egy kemény, ugye így ismerjük, ott kicsi, alacsony ember volt, aki rendkívül éles kritikával bírt, viszont rendkívüli módon vendégszerető volt. Tehát itt a Leányfalun élő művészek, művész feleségek, értelmiségi feleségek, én gondolom, hogy rajongtak Gyulai Pálért, annak ellenére, hogy termetét tekintve nem tartozott az óriások közé, de egy színes egyéniség volt. Tehát az történt, hogy a rajongó nők csináltak közösen egy szőnyeget 80. születésnapra. Igen, nagyon vidám élet volt annak idején itt. Az első megemlékezéseket Gyulai halála után úgy tudjuk, hogy az akadémia szervezte, illetőleg a színészek. Minden évben külön hajóval a Budapestről és ide Leányfaluhoz is kötődő színészek, művészek, akadémikusok, irodalmárok hajóra szálltak, és minden év szeptember 8-án emlékünnepséget tartottak. Ma is őrizzük, minden év szeptember 8-ai közeli hétvégén meghirdetjük az emléktúrát, és nagyon sokan jönnek. Na, kedves hallgatóink, elköszönünk ettől a helyszíntől is, Leányfalun, a Gyulai Szendrei villából. Itt a helyszínen a felvétel Dany Zoltán készítette, telefonszámunk 328 71 70, e-mail címünk a hely@radio.hu. A gyártásvezető Vancsók György, a szerkesztő Veres Ágnes volt. A műsor 60 napig újra hallgatható a mediaclick.hu oldalon és Facebook oldalunkon fotókat is találnak. Köszönöm figyelmüket, Farkas Erikát hallották.